Sziasztok, kedves barátaim! Azért a többes szám, mert ezt a videót el fogom küldeni többeteknek, és pedig azért, mert van a közeljövőben néhány nagyon fontos esemény, amiről úgy gondolom nagyon jó, hogyha tudtok, és igyekszem mindenkit telefonon vagy személyesen tájékoztatni, de akit nem érek el ezeken a módokon, azoknak elküldöm ennek a videónak a linkjét, úgyhogy csak így gyorsan, tömören a lényeg időrendben. Lesz február 9-én, vasárnap Budapesten egy úgynevezett Focus Day rendezvényünk. Ez Budapesten a Bencó Gyula utcában, a Bencó Hotelben lesz. Onnan a címadás, hogy itt rajtad van a fókusz, rajtad, mint Biokon felhasználón vagy érdeklődőn, elsősorban az egészségeden és az életminőséged javításán. Ez az első. A második, közben ránézek itt a jegyzeteimre, el ne felejtsem, ez február 13-án csütörtökön Debrecenben lesz egy rendezvény, ahol Ferenci László természetgyógyásztól kapunk kb. egy órás előadást, aminek pedig a témája a női egészség. A női egészség megőrzése, védelme és hát szükség esetén helyreállítása, nyilván a mi általunk jónak tartott és bevált módszerekkel. A harmadik, és talán most úgy gondolom ez a legfontosabb, minden nagyon fontos, ahol informálódni tudunk, de ez most egy rendkívüli esemény lesz a sorban. A harmadik, ez március 2-án lesz, az egy vasárnapi nap, Budapest szomszédságában, Herceghalmon. Megnézem, hogy mit ír a jegy, mert nagyon fontos, hogy úgy fogalmazzak, hogy pontos legyen. A programnak az a cím, hogy egészségmegőrzési trendek a 21. században. Hol tart ma az orvostudomány, ez az alcím. Az én általam adott alcím pedig az, hogy amit nem találsz meg a híradásokban, amiről nem szólnak a reklámok, és ami nincs ott az interneten sem. Az egészség megőrzése mellett elkötelezett orvosok, személyesen ismerem őket, ezért merem így határozottan kijelenteni. 3 orvos előadó lesz, akik mindannyian az egészség megőrzése és nem a mindenáron való gyógyszeres kezelés mellett foglalnak állást, és ezt népszerűsítik, propagálják. Mondom a neveket is. Dr. Bakanek György, aki sportorvos és nőgyógyász, a magyarországi sportolók az ő nevét nagyon jól ismerik. Aztán dr. Ládi Szabolcs, aki hát elég izgalmas szakmai múlttal rendelkezik. Ő egyrészt Debrecenben végzett, másrészt nagyon sokat tanult az Egyesült Államokban, igen neves orvosoktól. Volt egy ideig házi orvos, innen is vannak tapasztalatai, és ő az, aki Magyarországon népszerűsíti és igyekszik meghonosítani az integratív medicinát, ami szintén arról szól, hogy lehetőség szerint menjünk elé, ne várjuk meg, amíg kialakul a betegség, ha ne adj Isten mégis kialakult, akkor azt a legrövidebb, legegyszerűbb módon és mindenféle kerülőútok nélkül próbálják meg helyrehozni. A harmadik orvos előadónk pedig dr. Szakács Piroska, aki osztályvezető főorvos, belgyógyász, és ő is a megelőzés és lehetőség szerint az alternatív terápiák szószólója. Én személyesen mindhármakat hallottam már előadni, bátran mondhatom, hogy élvezetes, közérthető és sokszor szórakoztató, de nagyon komoly témákat és tényeket tartalmazó előadásokra számíthatunk. Na most határidő nincs egyik rendezvény esetében sem, itt a legutóbbi a Herceghalmi az, amire azt mondom, hogy kicsit még távol van március 2, de amíg a jegyek el nem fogynak, és körülbelül a felük már elfogyott, úgyhogy aki szívesen jelen lenne valamelyiken, vagy többen is, vagy mind a hárman, az kérem a ismert elérhetőségeimen jelezze nekem, és mindent megteszünk annak érdekében, hogy legyen mindenkinek helye. Köszönöm szépen a figyelmet, jó egészséget, sziasztok!